Jó reggelt Kabulból. Az utolsó teljes napunk a városban, és a Zászlóhegyen kezdünk, ahol korábban Afganisztánnak a zászlaja lobogott. Természetesen le van cserélve. Itt úgy látszik, hogy valami nagy fejes jön, mert már is itt riadó van, és már hívják egymást, és haptákba állnak, és szaladnak is ki eléjük. A kötelező papírmunkákat el kell végezni. Itt majd az okosok megnézik, hogy mi a helyzet. Fegyver ott van az asztalon, és ott lobog a zászló, de majd mindjárt közelebb megyek. Szerintem olyan sokáig szokták nézni a papírokat, hogy a gyanúm szerint aki túl sokáig nézi, az nem tud olvasni. Ami itt nagyon nagy százalékban előforduló probléma. Közben szépen fúj a szél a zászlót. Mondanám, hogy gyönyörű, de nem az. Viszont ez van. Ez Afganisztán 2025-ben. Hát fönt úszoda medence van, ami korábban üzemelt, és bárki úszhatott benne. Most már körbe van kerítve szigorúan, szóval már tilos. Ez a szomorú valóság itt a tálibok alatt. Háttérben viszont a szép mecset. A Zászlóhegyről a kilátás is nagyon pazar. A másik oldalon a modern városrészbe lehetett ellátni, addig innen a szegényebb városba. Megérkeztünk a British Cemeteryhez, ahol Stein Aurel sírját fogjuk megnézni. Hi! Aki ugye itt van eltemetve, a britek itt temették őt el. Itt nyugszik Mark Aurel Stein. Magyarország elnégyelte, Anglia tanította, Afganisztán befogadta. Azért itt valaki tudta, hogy mit kell hozni neki. Úgyhogy, hát én most honnan szerezzek egy követ? Én is teszek neki ide egy követ. Ugye, az egész temető egyébként nagyon rendben van tartva. Vannak itt német, orosz, spanyol és kanadai emléktáblák, és mindegyik nagyon-nagyon rendben van, szóval főleg itt a körülményekhez képest. Kisfiú itt közben árul valamit, és próbáljuk megtudni, hogy mi az, de most megmutatja. Ó, ez valami lencse lehet. És itt a sofőrünk vesz tőle. Ő magának. Szegény kisfiú, Istenem. Sóbor, de legalább tudja, hogy kell vele valami. Érdekes, hogy a kisfiúnak egy edénye volt, úgyhogy azt gondolom, hogy ha valaki ugye itt megeszi ezt a lencsének tűnő valamit, visszaadja az edényt, és a következő ugyanúgy abból lesz. Szerintem. Viszont vizet is maga a közösségi víz egy komolyan. Igen.
Megálltunk inni egy juice-t. Ez a hely elég híres. Hi. Szóval valamilyen... igen. Igen. Itt is be lehet. Hi. Hi, yes. Okay. Okay. Az mi lesz? Minden elő van készítve. Akkor így. Ugyanazt a 4-es választottuk, ami már korábban bevált. Csak jeget nehogy rakjon bele, azért kell felügyelni. Megszokásból, ugyanis mondtuk neki, hogy ne. Yeah, thank you. Thanks. Az finomabb volt. Ebben túl sok a banán nekem. Amit nem annyira kedvelek, de nem rossz. Én meg fogom inni, csak a másik jobb volt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن Guide-unknak köszönhetően a kulisszák mögött tekinthettem meg azt, hogy készül az afgán fagyi. Ugye itt azt láthatjuk, ahogy egy fémhengert egy jeges közegbe helyeznek, és folyamatosan forgatják, keverik, kaparják az edényt, amíg a tej teljesen megfagy, de még mindig formázható marad. A tejet cukorral, rózsavízzel, kardamonnal ízesítik. Ebben az esetben itt tettek bele még fekete teát is, attól lett ilyen színe. Először én azt hittem, hogy ez karamell ízesítésű. A tálalás akkor gyakran lapítják, majd feltekerik, és ezzel látványos lesz és egyedi, de akár pohárban és tölcsérben is, ahogy mi fogjuk kérni. A különbség az európaitól, hogy nincs benne tojás és tejszín, csak elvétve. Megérkezett a fagyi. And you? Take a juice. You need to order this. Nagyon finom. Látunk venni energiaitalt, valamit, bármit, amit kapunk. És akkor nem volt senki az üzletben, és ennek szalad egy pici gyerek. Ezt muszáj megörökítenem. Mindjárt odaérek. Hát tipa, kacag. Huh? Oh, really? Oh. Szóval egér van az energiaitalos dobozban. Hát ezt nem tudom. Oh. This? Can you give us 4? More. Yeah? More? Mm-hmm. 4. Nem tudja, hogy mi az a 4 szerintem. Okay, and... Sure. Ez mi? Az ilyen magyarós. This? Okay. Még mi kell? Szóval...
Igen, vásárlás Afganisztánban. Itt alszik. चला वहाँ शू चल शू Ez jó. Ja, stadig. De? Ti? Nem van. Oké. Ja, doe maar. Nem tudja. Szép kis meccset. Úton bárki megállhat, beszaladhat és imádkozhat. Hogyha gondolja. Szóval egyszerűen képtelen vagyok ennyi nevet, ennyi mindent megjegyezni. Úgyhogy most újra meg kellett kérdeznem, hogy Babur Afganisztán királya volt. Afganisztánnak a fénykorában, amikor is szinte fele Indiát Afganisztán birtokolta, valamint egész Pakisztánt is. Van itt még más is, úgyhogy megyünk. Úgyhogy, szóval Afganisztán fénykorában ő volt a király, és utána jött az a király, akinek Kandahárban néztük meg a sírját, majd az ő fia, aki elherdálta az országot. Ugyanis csak a 400 feleségé járt az esze. Neveket nem tudom megmondani, mert egyszer nem tudom. Ez a Babur, ez egyszerű, és ezt sikerült megjegyeznem, de a többit sajnos nem. Ácsi beenged minket Baburhoz. Here we take it off? No, don't take it off. No? Okay. Thanks. No? Ah. Szóval a híres Babur sírja itt van. 1530-ban halt meg Agrában, Indiában. Csak 10 év múlva hozták őt el. És ide építették tiszteletére a kertet. És ez nincs szétlőve. Aranyak, ugyanúgy, mint Dubajban. És a hölgyek itt nagyon-nagyon itt is nagyon-nagyon szeretik az aranyat. Hasonló pajzsok. És nagyban megy is a válogatás. Megengedték azt, hogy levideózzam az üzletet. Hi, thank you. Szóval ez a valami őrület. Őrület. Ez teljesen olyan, mintha Dubajban lenne. Okay. Nem szeretnék hátrébb menni a hölgyeket. How are you? Good, thank you. Welcome. Thank you so much. Thanks. And thanks to letting me film. Talán érdekes lehet, hogy bevásárlóközpont alatt ugyan a mély garázs van, mint bárhol máshol. Lehet dohányozni is. Igen? Yes. Yeah? Don't break my secrets on YouTube. No. Szóval, hogy ugyan a mély garázs van a bevásárlóközpont. Mint máshol. I don't know. Thank you. Hi. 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 Oh, szóval megérkeztünk a galamb mecsethez. Why they feed them? It's just a... They think their wishes would be completed by feeding pigeons. Okay, szóval, hogy kívánnak valamit, és
gondolják, hogy az be fog következni, hogyha etetik a galambokat. Szóval Alinak van szentelve ez a mecset is, de ugye bemenni nem lehet, csak és kizárólag afgánoknak, de lehet látni, hogy teljesen tele van galambbal. Megálltunk egy Tobdara nevű faluban, ami Parvan megyében található, megnézni egy buddhista sztúpát, amelyet a 19. században egy angol utazó fedezett fel. Természetesen az ország legszebb emlékművének nevezte. Nagyjából, majd mindjárt fölmegyünk, mert most csak a tetejét lehet látni. Szóval nagyjából a 4. századra datálják az építését. És a legszebb állapotban megmaradt buddhista emlékhely egész Afganisztánban. Majd mindjárt látjuk, hogy ebből mennyi igaz. Egy pillanatra megijedtem, hogy nem tudunk bemenni. De be lehet. 2 másik ehhez hasonló sztúpa van Afganisztánban. De ez a fő, ahol maga Buddha is imádkozott állítólag. A polgárháború alatt le lett rombolva. Egy japán utazó talált szponzort és anyagot az újraépítésére, vagyis helyrehozatalára, inkább úgy mondom. És most egész jó állapotban van. Hát sajnos nincs nyitva, tehát még nem úgy, hogy nincs nyitva, hanem ajtó sincs, de elvileg Buddha szobrok és még csontok is találhatóak bent, de ezt nem tudjuk meg, ez talán csak mende-monda. Ez a sztúpának a másik oldala, ahol a lépcső nem lett helyreállítva. Pedig megnézzük a nemrégiben feltárt buddhista emlékeket. Nem tudom, hogy pontosan mit fogunk látni. Lábak, agyagdarabok. A szoknyámon felakadok. Szóval... Dragon. Ó, sárkány. Aha. And these are the foots. És lábak. Megérkeztünk a híres Ciafat étteremhez. Ja. Igen. Hi. Yeah, thanks. Hi. Okay. Okay. Igen. Oh. Itt, ahol lehet választani. Érintő táblás képernyőn. Ah. Okay. Food. Szóval így. Majd meglátjuk, hogy mit fogunk választani. De mind szerintem nagyon jó. És szerintem egyáltalán nem is drága. És a bár, ahol ugye alkohol nincs. Szóval ilyen kis tabletet kaptunk, és ezen kell kiválasztani, hogy mit szeretnénk, ami végtelen. Kíváncsi vagyok, hogy ez a detox, ez kinek van, hisz itt nem is isznak. Na mindegy. Ezzel a videóval befejeződnek az afgán kalandjaink. Ha tetszett, akkor mindenképp lájkold, hype-old, és kérlek iratkozz fel. Fogalmam sincs, hogy mi a neve, de bárány. Az enyém attól sokkal egyszerűbb. Chili chicken joghurttal, mert szerintem a joghurtot nem fogom megenni. Ugye?
De valami édességet rendeltek. Magari con le sovrastrade. This is special dessert. Finom. There you can Jó also have erő. it. This is Nagyon finom. Miért? Jó, tésztámat meg. Hogy jó étvágy.